blokkal, geci, hogy pesít. 64. kill. Ákos, ha kimondod. Megint szarabb lesz a trust faktorom, csak mondom. Rajtolom ide. Nézem szóval. Ilyen. Azt a kurva anyját, hát mi a Akkor mit ki van tolva? Azt Istenem Boros, hát ha kollégák leszünk, én úgy leszok. Mondom, nem úszod meg ezt. Au! Nem érem. Itt van vala... Ja. Az igen. Geci. Én kiklippelném. Olyan célzik a fiú! Én kiklippelném. Hogy kell, mora? Majd letöltöd. Kikelem mindet. Na. Van már Windows beágyazva amúgy ilyen. Alt plusz F10.